És ugye annál boldogabban működik az ember az életében, annál jobban boldogul ezeken a területeken, minél okosabb, minél intelligensebb. De kétféle intelligencia van az IQ, amely a lexikális tudást mutatja. Tehát az azt jelenti, hogy milyen gyorsan tud megválaszolni egy adatot az egyén, jó? Ez sima lexikális tudás. És van az EQ, az pedig az érzelmi intelligenciát jelenti. És az EQ az pedig a gondolkodást jelenti. Nem az adatok futtatását, nem a lexikális adatok futtatását jelenti, hanem mennyire tud megoldani egy olyan dolgot, amit nem ismer. Érted? Tehát nem ismer, és meg kell oldani. Tehát nincs hozzá tudása, és meg kell oldani. Érted? Ezt jelenti az érzelmi intelligencia. Minél könnyebben megold egy olyan helyzetet az ember, amivel még nem találkozott, annál érzelmileg intelligens.